És hogy ma miről fogunk beszélni, az pedig a brand és a branding. Nagyon fontos kiemelni, hogy a kettő közt különbség van, mert hogy az egyik az eredmény, a másik pedig a folyamat. Hogyha a Matthew Haley meghatározást nézzük, aki visszanyúl egészen a brand igéhez, hogy mit jelent maga az, hogy to brand, ő azt mondja, hogy a to brand az a billogozást jelent, tehát beleégetjük a jószágba a jelünket. És hogy szerinte ez a cél, hogy a kliensek, a fogyasztók fejébe beleégetni az adott brandnek a jellegzetességeit. Viszont, hogyha tovább megyünk, és megnézzük azt, hogy Fabian Gerhalter mit mond, aki egy Los Angeles-i branding ügynökségnek, a Finiennek az alapítója. Ő azt mondja például, hogy a brand az lehet a szolgáltatás, termék, vállalat, személy, rendelkezik egy lélekkel. És ő innen próbálja megközelíteni ezt az egész sztorit, hogy van ennek a valaminek, amit most igyekszünk meghatározni, van egy lelke, ez az angol soul szóra gondol. Ezt ő úgy határozza meg, hogy a brand lelke az a brand platform, amire építünk. És ez a brand, ami létrejön, ez egy vonzó, vagyis attraktív valami, ez pedig a brand atmoszférája, megjelenítése, hangja, stb. Vizuális identitás. És a brand amúgy amellett, hogy egy lélekkel és egy vonzó megjelenítéssel, attitűddel rendelkezik, még okos is. És ez pedig a brandnek, az okosság alatt a brand használhatóságát érti. Marty Neumeyer onnan közelíti meg, hogy mi nem a brand. A brand az nem egy logó. Nem egy szolgáltatás vagy egy termék. Nem egy ígéret, és nem egy benyomás. Marty azt mondja, hogy a brand az egy érzés. Egy ösztönös érzés, ami a fogyasztóban, követőben jön létre. Nagyon sokat gondolkoztunk azon, hogy honnan jön az embereknek ez a gondolata, hogy ha brandet hallanak, akkor az logó, vagy valamilyen vizuális identitás. És erre a kérdésre Debbie Millmanhoz fogunk segítségül menni. Ő pedig azt mondja, hogy az agyunk a vizuális üzeneteket dekódolja a leggyorsabban. Tehát hamarabb veszünk észre színeket, formákat, számokat, és majd esetleg szöveget, mint bármi mást. És valószínűsíthetjük, hogy az emberek azért gondolják azt, hogy a brand az egy logó, mert hogy az agyunk az így működik. De hogy a brand mögött nagyon-nagyon sok minden van még. Brian Collins, a Collins ügynökségnek az alapító tagja, ő például azt mondja, hogy a brand az egy olyan ígéret, ami időtlen, tehát folyamatosan fenntartható, a jövőbe tekintő. Nekem azért tetszik ez a Brian Collins meghatározás, mert szerintem ő az ígéretet visszavezeti az adott termék vagy szolgáltatás sztoriára, ami lényegében a brand magja kell, hogy legyen. Hogy mi volt a cél, mert mindig, amikor létrehozunk egy céget, szolgáltatást vagy terméket, van egy cél a fejünkben. Az embernek a fejében mindig van egy cél, hogy azt miért hozza létre. Legtöbb esetben és a legjobb esetekben nem csak azért, hogy meggazdagodjon belőle, hanem mondjuk mert van egy olyan ötlete, amit úgy látja, hogy előre viheti az embereket, és ezt az ötletét akarja megvalósítani, hogy az embereknek könnyebbé tegyen valamit, és ezeknek a sztoriknak a segítségével szerintem lehet nagyon erős brandet felépíteni egy adott terméknek vagy szolgáltatásnak. Ki is hangsúlyozza Brian Collins, hogy az eredet történet a legfontosabb minden egyes branding folyamatnál. Tehát értsük meg, hogy mi miért jött létre, mert abban mindig van valami szikra, amire lehet építeni. Amivel lehet művészkedni, úgymond, egy kicsit. És egy picit most tovább is lépnék ezzel a gondolatsorral, ugyanis van egy nagyon fontos visszatérő elem, amit a legtöbb branding ügynökség vagy brand szakértő megemlít, és ez pedig a megkülönböztetésnek a fontossága. Nagyon sokan azt mondják, hogy az úgynevezett differentiation vagy megkülönböztetés a legfontosabb, és Brian Collins és a már említett Debbie Millmannak van egy beszélgetése arról, hogy mi is a brand, majd Debbie Millman elmondja, hogy számára mit jelent a brand, és ő például azt mondja, hogy jól megtervezett tudatos megkülönböztetés. Ezzel szemben pedig jön
jön egy belga brand stratéga, Steph Hammerling, aki meg azt mondja, hogy a megkülönböztetésnél nagy fontosabb talán a jellegzetesség. Tehát az, hogy differentiation, annál fontosabb az, hogy distinctiveness. És azt is mondja Steph Hammerling, hogy a branding egy tudatos, folyamatos tevékenység, amelynek célja a termékhez, szolgáltatáshoz kapcsolódó, észlelhető egyedi jellegzetességek kifejezése vagy létrehozása. Szeretnék mégiscsak valami szakmai olvasnivalót is ajánlani azok számára, akik el szeretnének mélyülni a brandépítésben. Már ajánlottuk a beszélgetés elején a Matthew Haley Mi az a branding című könyvét. Hogyha valaki szeretné, akkor azt a Scholar kiadótól megvásárolhatja magyar nyelven. De hogy itt van mellettem amúgy a Fabian Gerhalternek a How to Launch a Brand című könyve, ami egy nagyon-nagyon-nagyon jó könyv, és ajánlani tudjuk teljes szívünkből. Egy ilyen step by step arról, hogy miként építünk brandet, és mit értünk az alatt, hogy brand. Tényleg ezt a könyvet, hogyha meg tudjátok szerezni, akkor mindenképp ne hagyjátok ki, mert nagyon sok jó új dolgot mondott számunkra is, úgyhogy szerintünk mindenkinek fog új dolgokat mutatni. Várunk mindenkit legközelebb is.